Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon ismét. Örülök, hogy itt vagy, hogy velem töltöd az idődet, és hogy rászánod az időt, hogy megnézed a videót. Egy pulyka mellett fogok csinálni, amihez megcsinálom itt az alapot, hogy egyszerűbb legyen tehát a fűszereket, borsot használok, kakukfüvet, és csilit. Így. A pulyka mellett nem szoktam kikloffolni, hanem csak így egy szeletekre leszeleteltem, és akkor gyönyörűen. Jó, és akkor a tetejére is teszek egy picit ugyanezt a módszert. Így. Nagyon szeretem a fűszereket. Jó, és akkor utána megy a sütőbe, illetve az a teserpenyőbe. Pici olívaolajat használok. Így. És akkor ráhelyezgetem a húsokat. Így. Jó. És akkor gyönyörűen megpirítom. Láthatjuk, hogy már itt a első fele egy picit már kifehéredett, ilyenkor megfordítom. Igen, és akkor a másik felét is sütöm. Tulajdonképpen a pulykahús az ugyanolyan könnyű, pulykamell az ugyanolyan könnyen sül, mint a csirkemell, ezért kell neki idő. Okay.